amikor kezdenek a csodarabig beszélni, akkor a leírások szerint szinte mindig úgy kezdődik, akkor a rabbi rágyújtott a pipájára, és azt mondta. Mert még az ember rágyújt, addig is van ideje gondolkodni. Helytörténet kutatóként Topolya főutcáját járva az épületeket néztem, és ezek az épületeknek a történeteire voltam kíváncsi. Javarészt ezeknek az épületeknek jómódú paraszti családoké volt, valamint a topolyai zsidóságé. És ezek az épületek átalakultak. Most már üzlethelyiségekként dolgoznak. Mert azok a személyek, akik itt éltek, és Topolya mozgatórugói voltak, gyártulajdonosai voltak, üzlettulajdonosai voltak, már nem élnek itt. 1944 óta. ...1944 gyászos évében megtörtént Topolyán az, ami a történelem folyamán igaz, voltak hasonló esetek, de ilyen nem, hogy egy egész népcsoportot, mondhatnánk azt, vallási csoportot szedtek össze, és vitték el megsemmisíteni. Ezek voltak a topolyai zsidók, akik magukat izraelitának és magyar anyanyelvűnek mondották. Altman Mari vagyok, Izraelból. Apám Topolyán született, Altman György, 1919-ben. Mikor bevonult a katonaságba, ezt a hátizsákot kapta, és vele volt egész idő alatt. Amikor katona volt, elfogták, és hadifogói lett. És állítólag ezt vitte magába, és elbejött haza. Topolyán a zsidóság megszűnt, ugyanis amikor visszatértek, megpróbáltak ők így új életközösséget létrehozni, a hagyományaikat folytatni, de már erre nem volt módjuk, ugyanis mind kisebb létszámba maradtak, és végül az aliázással, vagyis kitelepedéssel Izraelbe teljesen megszűnt a topolyai zsidóság, emlékük maradt, ezt az emléket pedig mi őrizni akarjuk. Gyerekkorom óta tisztában vagyok zsidó származásommal, ám a zsidóság megélése, illetve a holokauszt élménye személyes tapasztalattá jóval később alakult át nálam. Történt, hogy a 90-es évek közepén néhány barátommal, igazából csak kíváncsiságból bemásztunk a topolyai zsidó temető, akkor még igencsak elhanyagolt állapotban levő sírt kertjébe, és hát döbbenten tapasztaltuk egyfelől, hogy mennyire benőtte a gazasírokat. Ugyanakkor ott volt a kápolna is nyitva, és bejutottunk a kápolnába, és a kápolna falán láttuk azt a hosszú névsort, hogy ki mindenki lelte halálát valamely haláltáborban a II. Világháború során. Nagyon sok volt a Pressburger vezeték nevű áldozat is, és igazából akkor döbbentem rá, hogy az én rokonaim, az én felmenőim is köztük vannak. A saját vezetéknevemmel kellett szembesülnöm ahhoz, hogy megértsem, hogy ehhez személyes közöm van. Talán véletlenül, mint helytörténész, oda keveredtem a topolyai zsidó temetőhöz. Szörnyű látvány fogadott bennünket, gyülledező falmaradványok, egy beszakadt tetejű épület, amiről később derült ki, hogy hát az egy halottas ház. Egyszerűen hihetetlen volt,
hogy az temető. Az elburjánzott növényzet, a vagonszámra odahordott szemét egyáltalán nem tükrözte azt, amit egy temetőről elgondoltunk. Nagyon gyorsan történt a változás. Egy-két napon belül már 2-3-an nekifogtunk, hogy kitakarítsuk ezt a temetőt. Ismerősöknek, barátoknak szóltam, hogy segítsenek. Igen, kicsit meglepő, de Topolyán több 100 ember hajlandó volt önkéntesen dolgozni. Néhány hónap múlva megláttuk az első síremlékeket. Felemelő érzés volt. Később a város vezetősége is felfigyelt a munkánkra, és hajlandó volt segíteni. Sikerült felépíteni a kidőlt falat, rendbe lett hozva az épület, a kápolna. A temetőben több olyan síremlék bukkant elő, amiről a lexikonok azt írják, nem tudják, hol van eltemetve, mikor hunyt el. Neves, nevezetes emberek nyugszanak ott. Költők, írók, festők. Ez mind arra vár, hogy megmentsük. Az akkor halálra ítélt temetőt talán sikerült megmenteni. Zsidó közösségeinkben a családi, baráti, emberi, szakmai kapcsolatok mellett közös történelmünk és halottaink közös emlékezete köt össze minket. A Magyar Zsidó Múzeum és Levéltárban dolgozom, ahol a magyar zsidó történelem emlékeit őrizzük, dokumentáljuk. Ezek között ott vannak a bács-topolyai zsidók emlékei is, hiszen Goldfán Henrik már 1910-ben a múzeum alapításának évében küldött tárgyakat a gyűjteménynek, és ott vannak levéltárunkban mindazok a dokumentumok, melyek a hétköznapi életnek, az iskolai életnek, a rabbi választásnak a dokumentumai. Jevrijski istorijski muzej u Beogradu ima tako koncipiranu stalnu izložbenu postavku da podjednako snažno i slikovito dočarava život, smrt, pa opet život jevrijske zajednice, kako u celoj Srbiji, tako i šire i u ostalim državama nekadašnje Jugoslavije. Shodno tome, u jednom delu naše postavke na veoma eksplicitan način prikazan je Drugi svetski rat i holokaust, odnosno totalni genocid nad jevrijskim stanovništvom koji su izvršili Nemci i njihovi saveznici, fašistički okupatori u raskomadanoj Jugoslaviji, odnosno u raznim okupacionim zonama. A sada govorimo o zapadnom delu Vojvodine, o Bačkoj, koja je bila zajedno sa Baranjom i još nekim drugim oblastima mađarska okupaciona zona. Mađarska vojska je okupirala Bačku za 4 dana, počev od 12. aprila 1941. Odmah su počeli progoni, hapšenja i ubijanja Jevreja, uništavanja jevrijske materijalne kulture, pljačke, a formirano i nekoliko logora, jedan baš u Bačkoj Topoli, gde su zatvoreni Jevreji, Srbi, Slovaci i drugi. I svi ti ljudi zlostavljani su na najrazličitije načine. Međutim, najstrašnije genocidne zločine mađarski fašisti izvršili su u 1942. godine u januaru mesecu širom Bačke u takozvanoj raciji, koja uopšte nije bila racija, to je bio masovan, stravičan pogrom nad Jevrejima i Srbima u kojem je ubijeno nekoliko hiljada muškaraca, žena i dece. Time stradanje naših Jevreja nije bilo završeno. Nemci su preuzeli Bačku aprila 1944. godine i onda su deportovali ljude u Auschwitz. To znamo šta znači. Prema podacima u knjizi Pavla Šosbergera, koja je objavljena pod nazivom Jevreji u Vojvodini u Novom Sadu 1998. godine, navedeno je da je mala jevrejska zajednica Bačke Topole izgubila, i to imenom i prezimenom, 266 ljudi i time prestala da postoji. Ja sam Vlado Vladimir Adam, rođen u Bačka Topolje. Moji roditelji su isto rođeni u Bačka Topolje. Moj deda se zvao Asher Antal Adam, isto rođen u Bačka Topolje. On je oženio Michal
אייבשיץ, Isuim Ali Kruparu, ומרשל טיטואה, 84 u Bačka Topoli, dok su njima uzeli u Auschwitz, od toga nisu se vratili. Moj tata, Adam Stefan, su ga uzeli Mađari kad su ušli i su ga uzeli u Bor na mjesto da je bio prisilni rat. Posle nekoliko mjeseci on je pobegao i družio se u partizanima, bio je u Fruška Gora, tamo je bio do kraja rata. Kad se vratio u Bačka Topoli, on je preuzeo natrag Kruparu, oženio je sa mojim mamom Zorica Todorov u december 45. U september 46. ja sam se rodio. Moj tata je se gradio kuću preko puta Kruparu i tamo smo živjeli do junu 49. Onda smo preselili u Izrael. Az én történetem Bosán Györgyhöz, a híres festőművészhez kötődik, akivel 1984 tavaszán találkoztam először, amikor megkapta a Fórum képzőművészeti díjat, és én nekem újságíróként el kellett mennem hozzá Belgrádba interjút készíteni. És egy fotoriporterrel mentünk, és amikor odaértünk, fölmentünk az emeletre, becsöngettünk, és egy kis szünet után nyílt az ajtó, és ott állt egy apró kis idős ember, és rám nézett, és még mielőtt köszöntünk volna, azt mondta nekem, hogy én magát valahonnan ismerem. Nem tudtam szóhoz jutni, de gondoltam magamba, hogy ez kizárt dolog, hogy mi ismerjük egymást. És azt mondja, hogy várjon egy pillanatra, és az a pillanat az nekem egy örökké valóságnak tűnt, mert el nem tudtam képzelni, hogy tehát nyilvánvaló tévedésről van szó. És nézett rám nagyon átható tekintettel, és egy 10 másodperc múlva azt mondja, hogy Róth Manci. És akkor hűltem teljesen el, ugyanis Róth Manci az én zsidó származású nagyanyám volt. És ők, lévén, hogy Bosánnak voltak topolyai kötődései is, egy ideig itt élt és itt járt iskolába, nyilván, hogy akkor találkoztak a nagyanyámmal, és hát ez azt jelenti, hogy én hasonlíthatok rá nagyon, és ezért történt ez, hogy amikor meglátott, akkor ismerősnek tűntem neki. Nekem ez a történetem egyfelől azért, mert ugye Bosán György is zsidó származású festőművész volt, és az én nagyanyám is, és valahogy ez volt az a nagyon közvetlen és nagyon fontos alkalom, amikor én közvetlen módon találkoztam a zsidó örökségemmel. Memento számomra egy olyan családi emlék, amelyről alig beszéltek, és még ma is alig beszélünk. Olyan emlék fragmentumokból áll, mint a forró hamu tánca a levegőben, a vasoló csattogásra, a frissen felásott fagyos föld illata, üres bőröndök és az indiáner kalács íze, a krumplihéj, a babszem és a nyers hús íze. Ezek a nagymamám emlékei rekonstrukciói Auschwitz és Braunschweigban töltött időszakból, és bár nem az én emlékeim, mégis távolból azokká válnak. Ilyen emlékek heverhettek eltemetve ebben az erős nőben, aki visszatért, és aki a nagymamám lett. Nem gyűlölt, nem éhezett többé, szeretett, szerelmes lett, dolgozott, gyógyított, segített, mintha meg sem történt volna, ami megtörtént. Novi Sad, Serbia, 1943. I'm 4 years old. After fleeing our hometown near the Hungarian border, my mother, grandmother, and I settled here in an apartment for the time being. My father joins the partisans
Somewhere in the mountains they fight the Nazis and the domestic traitors. It is a rainy afternoon and we are in the dining room sitting around the table, but we are not alone. There are 3 soldiers with us. Who are they? Why are they here? I don't know. Mom asked me to play, so I do, but I can still hear some of the conversation around the table. It sounds kind of an argument, but it is among the 3 strangers. I hear our last name mentioned a few times, Dimitrievich, together with grandmother's last name, Lustig. Arguing continues for a while. Both Mom and Grandma seem quite upset, but not saying much. I hear something about a trip, but I don't know where. Are we all going? Seems to be the reason for the argument, I think. We are all going according to one soldier. The other 2 want only Grandma to go with them. I don't understand, and now I'm scared. After a while, the decision is made. They announce that Julia Lustig is to go with them. Mom and I can stay back for now, or so they say. Grandma is told to get ready, gather a few belongings. It seems that this was anticipated because there are 2 suitcases ready in the corner. Grandma takes one, and now we are all standing very quietly. Mom is hugging Grandma. Why are they not talking? Why are we not talking? Now they're hugging me, but then a voice calls out and the soldier points to the door. My grandmother is crying now. Mom calls out after her and to her, Anya, we'll be together again soon. We love you. They leave. We go to the window overlooking the street. The car is waiting, and then they are all gone. Mom turns to me, tells me we will see Grandma soon. She tries to smile, but her blue eyes are sad, so very sad. Well, soon never comes. Not for our family, or not for us, so many other families. My mother's waiting, hoping becomes a new way of life. Lasts a long, long time. Makes us somehow tougher, stronger through the years. She fights the enemies, her enemies. But she is also joined with others, and they all repeat loud and clear, and they promise never, never again. This is my last and only memory of my grandmother Julia Lustig, who perished in Auschwitz. So did 13 other members of our family. May they all rest in peace. My name is Mila Dimitrievich Goldsmith. Shalom. Szülőházamnak az udvarába ülünk, és itt történt az az esemény, amiről beszélni szeretnék, pontosan 75 évvel ezelőtt. Édesanyámék a húgával hadjárbák voltak, és ebből a házból kerültek el a régi Petőfi utcába, vagy a Polgári Iskola utcába, a nagyanyjuknak a szárnyai alá, ő nevelte őket, és a szomszédságunkban voltak a polák lányok, Ilona és Berta, akiknek az édesapja zsidó házasságközvetítő volt. Na most a lányok azok nagy barátságban, meg szeretetben voltak, úgyhogy felnőtt korukig is ez eltartott. Ez a kép valahol a 30-as éveknek az elején készült, amikor még a
nagynéném meg édesanyám még lányok voltak, és Ilona néni ül a kép előterébe, ugyanis akkor az volt a szokás, hogy Topolyán az eladó lányok varodákat tartottak a házaknál. Ez az volt, hogy készítették a staférjukat. 44-ben Ilona nénit Topolyáról deportálták, a húga Berta, az pedig a férjével együtt Makedóniában voltak, és őket nem érte el ez a zsidó üldözési hullám, és 45 nyarán Berta néniék megérkeztek délről, az Ilona néni meg munkatáborban volt, és életben maradt. És a két testvérnek ez volt a fix pontja Topolyán, hogy eljövünk a böskéhez, édesanyámhoz, és mit ad Isten, a két testvér, Berta és az Ilona nővér egy napon, egy délután futottak be ide. És az az öröm leírhatatlan volt, azt mondja édesanyám, hogy a két testvér azok itt a porba feküdtek le és csókolták a földet, hogy életben maradtak. A holokauszt idején én nem éltem. Viszont a dédnagymamám élt, akit ismertem is. És hát ő nagyon sokat mesélt nekünk a gettóban lévő napjairól. Az első gyermeke is ott született. A családtagokról, akiket elhurcoltak haláltáborokba. Senki nem tudott a másikról semmit. És azután, amikor felszabadultak a táborok, akkor kezdték el felkutatni őket. De sajnos a felmenőink kétharmadát elveszítettük. És hát ugye ezeket a szörnyűségeket, traumákat genetikailag tovább visszük, ezt nem lehet kitörölni. És hát ugye ezért is a mi családunkban a megemlékezés nagyon fontos, szerintem a legfontosabb üzenet mindenki számára, hogy ilyen soha többé ne forduljon elő, senkit ne ítéljünk el és ne üldözzünk a hovatartozása miatt, ami sajnos napjainkban újból jelen van, újból tapasztalhatunk, és hát ez a gyűlölet szinte ijesztő. És miért is keletkezett egy ilyen általános társadalmi klíma, amelybe elfogadható volt azt, hogy valakit kiráncsunk a társadalomba és megsemmisítsük őket. Hol kezdődött ez? Vajon kezdődött 1949-ben, vagy 1935-ben, vagy 1933-ban? Nem. Sokkal hamarabb kezdődött, és kezdődött egy szó, óvatatlan szó, vagy óvatatlan gondolatmenet miatt, amely átfogóan átnézte, átformálta az akkori elsősorban európai társadalmat, és elfogadhatóvá tette azt, hogy valakit deportálunk, valakit megsemmisítünk, gázosítunk, és az egy társadalmi norma volt, amely elfogadható volt. Nem szabad ugye siránkoznunk a múlton, viszont emlékezni kell. És a következő nemzedékhöz fordulunk, és mondjuk nekik, hogy legyenek óvatosak a szóval, még a cselekményekkel, mert a következmények azok borzasztóak lehetnek. Összesen egy 6000 zsidó volt, tehát 44 május 1-i Szabadkára. A 6000-ből mintegy 6780-at, vagy pontos számot mondok, deportáltak. Többet, mint ahányan voltak, mert
tudták, hogy kik azok az emberek, akik csúnya kifejezéssel félzsidók, vagy kikeresztelkedett zsidók. Mikor a túlélők visszajöttek, akkor emlékművet emeltek, és azt írták, hogy mintegy 2000 visszajött ebből a tömegből, 4000 nem jött vissza, akkor a mi vesztességeink 4000. Mert az a 7-800 ember, akik önmagukat nem gondolták zsidóknak, a zsidóknak nem kellettek. Az a 7-800 ember, aki szeretett volna keresztény lenni, de a keresztényeknek nem kellettek, és haláltáborokba küldtek, azokat a keresztények se gyászolták, a zsidók se gyászolták. Hogy ebből a mi a tanulság, nem tudom levonni. De talán, aki a szavaimat hallja, az elgondolkodik ezen. És azok, akik ma még élnek, és akik zsidók, vagy zsidó származásúak részben, vagy félig, vagy negyed zsidók, elgondolkoznak, hogy vajon hogyan is kell önmagukról gondolkodniuk. Dear friends, I feel truly privileged to be part of the ceremony commemorating the deportation of Banjka Topola Jews. This year, however, we are not gathered at the Jewish cemetery. The COVID-19 pandemic has changed our ways of life, creating a whole different world, at least for the time being. Still, the physical distance did not weaken the emotions or the memories. Quite the opposite. As I was preparing my video message, I felt deeply touched to see that, even under those circumstances, you did not forget. You found the way to remember your neighbors and friends. The Jews that once lived here and that perished in the horrors of the World War II. The inconceivable events of the Holocaust must not be forgotten. Once flourishing and vibrant Jewish communities all over Europe have been systematically eradicated with the final solution to the Jewish question Nazi project. 6 million Jews were murdered. More than 80% of Serbian Jewry was annihilated. The darkness did not prevail. The strength of life triumphed over evil. Thank you. Yad Vashem múzeumában van egy külön részleg, ami a világ igazaikról van szó. Kik is azok a világ igazai? Azok az emberek, akik magyarok voltak, szerbek voltak, németek voltak, csehek voltak, szlovákok voltak, akik zsidó életet mentettek, mert a szózat úgy hangzik, hogy ha megmentesz egy életet, megmentetted az egész emberiséget. És ezeknek az embereknek emlékmű van állítva a Yad Vashembe, Jeruzsálem központjában, mert mentettek, és ilyen időkben emberek tudtak maradni. Én úgy érzem, hogy Topolya szegényebb lett. Hiszen azok a személyek, ügyvédek, újságírók, orvosok Topolyáért rengeteg sokat tettek. És most már csak a tárgyi emlékeik vannak, és most már csak így tudunk rájuk emlékezni. Tárgyaink, dokumentumaink, emlékezete, tanulsága csak akkor feltárható és akkor átörökíthető, ha értő kezekbe kerül. Feladatunk, kötelességünk megőrizni mindezeket és átörökíteni a jövő generációk számára. Néhány évvel ezelőtt a topolyai zsidó temetőben egy emlékfalat avattunk föl. Akkor is kihangsúlyoztam, hogy ezeknek az embereknek, ezeknek az áldozatoknak nincsen sírja, hiszen a krematórium füstjével felszálltak valahova a mennyekbe, és hamvaik egy része visszahullott a földre,
az esővel, a széllel együtt. Különleges megemlékezés ez az idei, egy virtuális. Lehet, hogy ez a legmegfelelőbb megemlékezés, hiszen az ő hamvaik itt vannak körülöttünk valahol. A megemlékezés helye igazán nem a zsidó temető, mert sírjaik nincsenek. Ebből az alkalomból imádkozzuk el a 121. Zsoltárt. E Zsoltár zarándokének, amelynek címe az Úr Izrael oltalmazója. Sír lama alott, essa einai el harim me ayin javo ezri, ezrime im Hashem oseh shamayim va'aretz. Al yitten lamot ragleka al yanum shomerka, hine lo yahum ve lo yishan. Hashem shomreka, Hashem zilka al yad yemineka. Yomam Hashemesh lo yakeka ve'ya'areach. Balayla Hashem yismareka, Mikal ra yishmor et nafsheka. Hashem yishmar Zetcha uvoeka meatach ve ad olam.